пачкамунки, не потратиться, ничего больше не как заказать, там еще фактически. Mentovics Éva a legdrágább anyukának. Ezernyi kis apró jellel tudattam, hogy létezem. Számlálgattad a napokat, vajon mikor érkezem. Később aztán ágyam mellett álmot hozott szétlalod, hogyha néha nyűvös voltam, karod lágya régatod. Nép nap fény a fellegek köz, kiválvány a rét felett, úgy hittem szét, eltartadó melengető fényedet. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem, azt kívánnám századszor is, mindig légy velem. Kezemben egy kis virággal, tiszta szívvel kiáltom, te vagy nekem a legdrágább anyuka a világban. Áld meg Isten, ki az, aki ápol születésemet, a testemet, lelkemet, a bajtól is óvja. Ki tanított engem Isten szentemére, a baj vagy bánatért kiül el szívére. Tanítottam a szerelem, a testére, az én édesanyám, ez az áldott üle. Szívemnek műszer, kívánság a bányát. Ragyogása, mint az édesanyja, szerint mosolygása. Senkinek sem lehet olyan drága gyönyör, mint az édesanyja, értünk újra fogja. Mint az édesanyám, kért újra fogja, mint testünket, lelkünket, élen betakarja. Mint ha sejjön szirópatna, úgy sivítnek két kezed, meséjében elszúnyogva, szányra kell a készlet. Nem kell csak egy félszer mosoly, rögtön. Tudják, mit kérek, kerekföldön nincs másra a te tortát ízének. Így érzem, hogy nem csak anya, angyal vagy te drága kincs, bárhol legyen, biztosan tudom, jóságodnak pártja nincs. Soroska, mesélj rólam, mesélj anya, milyen voltam, amikor még kicsi voltam, az ölekbe hogyan bújtam, és te hozzád hogyan szóltam, amikor még nem volt beszédem, honnan tudtad, mit kívánok? Elmutattam a kezemmel, mesélj róla, hogy szerettél, engem is karodba vettél, meleg fejeddel vetettél, akárcsak a testvéremet, nyörgöttél akkor bennem. Úgy neveztél kicsi lelkem, és amikor még nem voltam, a hasadban rúgdolóztam. Tudtad, hogy milyen leszek? Milyen szépen énekelek? Sejtetted, hogy fiú leszek? Mesélj, anya, mesélj rólam! Milyen lettem, amikor megszülettem? Sokat sírtam, vagy nevettem? Tényleg nem volt egy fogam sem. Ha én nem élettem volna, akkor is szerettél volna. Mikor járni tanítottál, lehajoltál hozzám, azt tudtad, hogy elkítjam, és megcsókoltad hozzám. A lelkettél, kirogattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszabb tettem. Oly sok éjjel vihasztottál, kívánságom lesve, álmodhozó mesélvékkel sosem voltál, beszédre is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem ezt itt napon, hogy szeretlek téged. Ahogyan a barna macskók szeretik a mélet, én egy drága jó anyácskám, úgy szeretlek téged. Ó, sajnálom, hogy fontosan is már, önöm a mi
köszöntő anyák napjára. Régességen készülünk erre a nagy napra, hiszen ma van az esztendő legesztegszebb napja. Hajnalunkra, amit lessük, ébred már híve, neki van a világon a legesztegnagyobb szíve. Bizony nincs a naptároknak mosolygósabb lapjuk, szobáját a virágokkal tel is teli rakjuk. Amit érzünk, amit szólnak, vidám dalba öntjük, édesanyát ének szóval szívből felköszöntjük. Ébresztem a napot, hogy ma szerben keljen, édesanyám felett aranyfénye reggel. Ébresztem a kertet, minden fának ágát, bontsa ki élete legszebbik virágát. Ébresztem a ligót, s a virág cinegét, dalolja mindegyik legvég a bénekét. Ébresztem a kertet, ébresztem a szívem, forróban dobogjon, az én édesanyám mindig mosolyogjon. Nem tudunk szeretni a világon senki, mint az édesanyám tud engem szeretni. Akármit kívántam, megtette egyszóra, még a csillagot is rám rakta volna. Amikor a faluban iskolába jártam, rendesebb gyerek nem igen volt nálam. El nem fűzte volna semmi állam, hogy valaki nálam szebb ruhába járjon. Éjjel-nappal őrzött, mikor beteg voltam, magát nem kímélte, csak értem aggódott. Mikor felgyógyultam, fel az két szemének, örömkönnyek égtek, és csókolva beszélzett. Én Istenem, áld meg, őrizd az anyámat. Viszonozhassam én ezt a nagy jóságot. Lássak a szemében boldog örömkönnyet, ne lássam én soha a búság szenvedőnek. Unászi Magda anyák napján, tavaszodik tiszteltebe kinyílt a tulipán, lazulnak a halmaszépek anyák nap hajnalán. Kinyílt a bazsaróza, kék megfelez tulipán, neked adok anyák napján, édes kedves a lukán. Anyák napjára. Zöld erdőben, zöld erdőben kék virágot szedtem, kék virágon gyöngyhalmattal meg is öntözgettem. Gyöngyhalmatos kék virágon szellő simogatta, az ő színű kóval semmit napsugár csókolta. Édesanyám, adhat még ajándékot? Szedve a kis virág ügyeszetét a szívemben termett. Ahány levél lengett, de téringatta ágon,
Aranyarmat csepp, ragyog, visszállom virágon, édesanyám fejére annyi áldás szálljon. Köszöntöm, egy kis verset csúkott nekem ma szerető szívecském. Megtanultam, és el is mondom édesanyák ünnepén. Reggel imám azzal kezdem, este azzal végzem. Az én édes jó anyámat áld meg, s tart meg Isten. Juhász Magda, anyu ölémben. Jó itt télen, jó itt nyáron, nincs is jobb hely a világon. Cingatózni lehet, hallgatni szép éneket, mikor vidám kedvem támad, vagy ha rám tolbúrvánod. Ó, milyen jó itt nekem, nyugalmat el a szívem. Olyan meleg, olyan puha, jó a zöldben, anyuka. Átölellek, hozzád bújok, a füledbe titka csúgok. Hogy szeretek, édesanyám, ölelj, vigyázz sokáig rám. Az édesanyám, nincsenek gyermekek olyan erősen, mindikor az anya karja az zárja. Nincsen őrző bangyal az édesanyának, éppen csillag sincs szeme, sugarának. Nincs is annyi áldás, amennyi is a kellene, amennyit az anya meg nem érdemel. Mosolyáltok anyák napján, köszöntelek anyám lila orgonába, rózsafogzába, tulipába. Köszöntelek anyám édes gyermek szóval, áldjon meg az Isten minden szépen jóval. Konyacsos kocsi, mosolyáltok szállva, te vagy a legjobb, nekem a világot. Köszöntelek anyám lila orgonában, meg nem láthatom, valakiknek a százszor élek, adósságon le nem róhatom. Nagyanyónak, édes, kedves nagyanyócskám, anyák napja van ma, olyan jó, hogy anyukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, az jutott eszembe, anyám napján legyen virág mind a két kezembe. Egyik csokot neked tettem, oda tudna léptem, te is sokat fáradoztál, évek óta értem. Ki most a ruhácskám, most visszülted a hajam, jóságodra felsőzni, sose kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál, értem, és hogy az én jó vagyámat felnevetettétek. Zsidó Jenő, hálaadás! Köszönöm Istenem az édesanyámat, amíg ő véd engem nem ér semmi bánat. Körülvesz virrasztó álló szeretettel, értem ilyen napal dolgozni, nem reste. Áldott este lelke csak éretlen fáj. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Köszönöm a lelkét, melyből reggel este imádság százfózzák gyermek érdesbe. Köszönöm a tévét, mert csak értem jobban, itt a földön csak a tehetek jobban. Köszönöm a személytendő józságára, Isten köszönöm az édesanyámat. Áld meg édesanyám járását, kelését, áld meg kényhúzását, áld meg kimásságát, melyben el nem fáradt. Isten köszönöm az édesanyám. Áld meg jó Istenem, megbújtko bűnámat. Köszönöm, köszönöm az édesanyám. Thank you.
lenne minden gyermekkel, meg lenne minden oldalmat, harmadat ne bőtállat, amire így. Adom szépen nekünk,